Üdvözlök mindenkit, Heidi Show-ban! Mivel a mai zalaegerszegi tínédzser lányokat nagyon érdeklik a zetés férfiak, ezért behívtam ma hozzánk egy zetést. A neve Danika! Danika! Kérlek, gyere beljebb! Csabád. Kérlek, foglalj mellettem helyet. Danika! Kérlek, mesélj, hogy mit szoktatok itt csinálni a zetében? Hát, az úgy van, hogy van az edzés, és akkor nem tudom, meccsezünk, dohányzunk, kajálunk, lazulunk, szóval csak a szokásos napi rendet. Már megyünk a plázába, akkor járnunk kell kozmetikushoz, tudod, muszáj simán tartani a lábunkat, és hát semmi extra. Fogyasztatok alkoholt, vagy esetleg szívjátok a sokkokat? Nem, a cigi az tilos, szóval minket profin képeznek, nekünk a cigi az tilos. Alkohol, hol érsz te, Csini baba? És komolyan, alkohol, nem Akkor ti szoktunk. mit csináltok meccsek után? Te utánoztok, mint az angolok? Ja. Teljes szereted a citrommal? Hát, inkább teljel. Szóval, a közönség kérdések egyike. Jó a hajam, várjál, meg kell igazítanom, jó a hajam, biztos, jó? Oké, be van állítva minden, elég barna a pofám, oké, akkor jó, de engem is varrak. A közönség kérdések egyike az egoizmus. Hát, igazából be kell vallanom, hogy nekem nincs ego. Akkor beszélj arról, hogy nem akarok pszichiológus, vagy mi a faszomat játszani belegegyzetésre. Szóval kérlek, mi a francom nincs egód? Engem soha nem volt. Én minden megteszek, hogy tökéletes legyek. A lábom, már a csajom irigyli, milyen sima. Egyszerűen vele járok szólizni mindenhol, és nincs egóm, és nincs egóm. Ilyen barna a pofám, mint egy néger cigány műmájának, és nincs egóm. Na, de nem fociról fogunk beszélni. Nem. Igazság szerint azért hívtalak közénk, hogy beszélgess velem, meg még egy pár lánnyal a ízléseitekről. Miért a kurvákat szeretitek? Miért nem az olyan csinos, okos lányokat, mint engem, Heidit? Hát, figyelj kis csillag, már a kurvák azok hülyék, és a hülyéket könnyen meg lehet baszni. És elég jól néznek ki mellettünk, legmárkásabb cuccokba, szóval azért jó cipelni őket, de mindig kell valami újdonság. Ha véletlenül Mondjuk egy kis csaj, ez az új Gucci! Nem. Ne haragudj. Szóval. következő közösségi kérdésünk. Látom, szárfényt használtok és alapozót. Igen, mert olyan jó az Öri Barimmal pózolni a kamerát, amikor így becsücsörítünk, és olyan jól fénylik, és annyira jól néz ki. Vágod? Vágesz! Menjünk tovább! Következő közösségi kérdésünk. Egy betelefonálra mondta, halló? Igenis, a betelefonálónk azt kérdezi, hogy mi az
ez a balfasság, hogy Facebookon 2 profil, 200 millió kép, és az összesen pont ugyanaz a fülbevaló fénylik. Figyelj kis csillag, ez a fülbevaló Swarovski, és annyira jól mutat a képeken, amikor még így bekened vazelinnel, és csillog, meg minden. És akkor lehet, megy rólam közeli, hát tőle állad, és akkor így be kell pózolni, meg minden, hogy én meg így bepózolunk profilból, meg. Szóval érted? Szóval én egy fotogén vagyok az összes focista társammal együtt, szóval nekem muszáj fényképezkednem. Egy személyesebb kérdést fogok feltenni. Mit szoktatok csinálni az öltözőkben? Hát, öltözünk. De igazából néha, amikor már érzem 2 óra után, 2 óra gyantázás után, hogy a lábam nem az igazi, fogjuk az epilátort, és végighúzzuk egymásnak, és az olyan fajn. Következő kérdés. Egy nagyon jó, nagyon-nagyon közeli barátnőm kérdése. Hogy szoktátok elvégezni a kényeztetéseket? Hát, ezt nem úgy hívjuk. Igazából az öltözőnek van egy ilyen másik kabinja, amiben bemegyünk, spancikkal, és akkor az Orika kifekszik, és legyantázzuk mindenhol, és végigmegy minden soron. Sőt, utána még beülünk egy kozmetikushoz, hogy végezz el az apró munkákat, amiket mi meg nem tudtuk, és utána, hát, elmegyünk korán aludni, tiszta kalóriamentes étrendet folytatunk, meg mennek az edzések. Elhiszed, hogy nem erre gondoltam. Igazából nem érdekel, Szüli. Szóval azt mondod, hogy én nem érdekellek, én. Hát figyelj, nekem ezzel a Tesco-s ruházattal ne gyere, bazd meg. Én csak az olyan lányokkal állok általában szóba, akiken minimum van 3 Louis Vuitton. Hölgyeim és uraim, zetések nem sérültek a műsorán.